Megújult az egykori hullámszálló Faddomboriban. Az épületben két emeleten összesen 19 apartmant alakítottak ki. Fülöp János, a település polgármestere elmondta, itt egy a 60-as évek elején készült régi szociál épület állt, ami a település látképét is rontotta. Én azt gondolom, hogy elsősorban a turisztikai vonzerénk fog növekedni majd, ha itt szép épületek épülnek a régi, kicsit lepusztult épületek helyére. Hát remélem, ha vége lesz majd az építkezésnek, és aki megérik, itt a turisztikát majd föl lehet futtatni, hiszen itt rengeteg lakás fog felszabadulni. De hát először várjuk meg, ugye megépüljön az erőmű. Én remélem, hogy a többi épület is ilyen szép lesz, és ezzel növekszik a vonzerőnk, azért remélem. A beruházás célja a lakhatás fejlesztése volt a környéken, hiszen a jövőben több ezer munkavállaló érkezhet a térségbe a Paks 2 beruházás kapcsán. Süli János, a paksi atomerőmű bővítésért felelős tárcanélküli miniszter, Tolna megye 3. számú választókerületének országgyűlési képviselője elmondta, nagyon fontos, hogy ez a projekt folytatódjon, és ahhoz meg tudják teremteni a megfelelő körülményeket. Mikor elkezdtük az erőműépítést, akkor is már térségfejlesztésben is gondolkodtunk, itt volt kihasználatlanul ez a volt kemping, ez a rossz épülettel, csak eldöntöttünk, hogy nekünk ide akár a saját embereink, vagy az orosz partnereinknek a akár üdültetés adá, akár hosszabb idejű lakhatását itt meg fogjuk tudni oldani. Elő is van készítve még ikerházból 10 darab ikerháznak a csőcsonkjai látszanak, ahol a szennyvízzel föl is álltunk már. Szeretnénk még, akkor ez 20 lakás lenne, 100 négyzetméteres garázsos lakás, tehát még itt mi szeretnénk fejleszteni, de ugye szemben megvettük az üres területet, itt az út túloldalán, és majd mindenféleképpen próbálunk itt még további fejlesztéseket végrehajtani, hogy már csak azzal, hogy mi ezt a területet megvettük, már a lakóingatlanok értéke, üdülők értéke teljesen megváltozott. A tovább régebben kiírt eladó táblák szinte eltűntek, és akkor mindenki abba gondolkodik, hogy hogy tudja hasznosítani hosszú távon ezt az üdülőjét. Tehát ez is egy pozitív impulzust tudtunk kiváltani. Annál jobb célja nincs egy lakóépületnek, vagy egy szállásnak, hogy ugye bele lehet költözni, és el lehet tölteni hosszabb, rövidebb időt. Tehát azt gondoljuk, hogy nekünk rekreációra lehetőségünk egyelőre sok helyen nincs, majd az később a beruházás során elválik, hogy hol tudjuk, de az már kezdetben itt a dombori környezetben is jó, hogy akár a mi kollégáink, akár az orosz partner, ha nem is tartósan, az inkább majd a elkészülő 20 lakásba gondoljuk, hogy tartósabban itt laknak, de egy heti üdülésre egyébre ez mindenféleképpen jó lehetőséget ad, akár télen-nyáron ismét egy sétával, vagy egy téli horgászattal is. Egyébben lehet tölteni egy kis szabad időt, föl lehet frissülni a munkából, és ez kijár mind a magyar partnereinknek, mind a orosz partnereknek. Süli János azt is elmondta, nem ingatta meg a szomszédban zajló háború a Paks 2 projekt folytatását. Azt gondoljuk, hogy hosszú távon enélkül nem tudjuk Magyarország villamosenergia ellátását biztosítani. Tulajdonképpen ők azt sem érlegelték, amit határozatot kérték, hogy az mit jelent, mert ők azt kérték, hogy a Rosszatom és minden lányvállalatával függessze föl Európai Unió kapcsolatot. Ez azt jelenti, hogy az európai atomerőművek, amik orosz gyártású, üzemanyag ellátása az addig volna biztosított, amíg van a készletük, és utána azok is leállnának, illetve a Paks 2 nem épül meg, előbb-utóbb Paks 1 élettartama lejár, és ugye most szeretnénk olcsó villannyal tudnánk ellátni az ipart, a lakosságot, csak a fiataljaink itthon tudnának dolgozni, a versenyképességet valamiből biztosítani kell az olcsó bérekkel, nem lehetünk versenyképesek, mert a fiataljaink akkor itt hagyják az országot. Akkor mivel tudunk versenyképesek lenni? Az időjárástól függetlenül olcsón rendelkezésre álló atomerőmű, mert megtermelt villamosenergiával, annál is inkább, mert ugye most már úgy néz ki, hogy a brüsszeli
bizottság is elfogadta a taxonómiai rendeletbe, hogy az atomerőmű a zöld energiának számít, tehát itt ezután a beruházásokkal kapcsolatos állami támogatás, befektetői támogatások egészen másképp fognak alakulni, mint ahogy eddig alakultak. Horváth István, Tolna megye egyes számú választókerületének országgyűlési képviselője úgy fogalmazott, a Paks 2-es beruházás közös ügyünk. Nem csak Paks és térségének, hanem az egész megyének, az egész országnak egy nagyon fontos beruházása. Példaértékű az a fajta társadalmi szerepvállalás a Paks 2-vel kapcsolatos beruházásoknál az előkészítési szakaszban, ahol a Paks környéki településeknek az infrastruktúra és közműfejlesztése folyik. Ebbe a térségbe tartozik a FAD és a FAD-dombori térség. Ez a beruházás, ez az első üteme a kempingnek a későbbi fejlesztésének. Nyilván már nem kempingként, hanem gyakorlatilag egy ilyen apartman szálláshelyek kialakításában érdekelt infrastruktúra fejlesztés fog itt Fagdomboriba zajlani. Ez nem csak ezeket az ingatlanoknak az értékét növeli, hanem a Fagdombori valamennyi ingatlan az értéke az elmúlt időszakban jelentősen megemelkedett, illetve a térségben lévő infrastruktúrális beruházások is minden itt élő számára nagyon fontosak. Közös ügyünk az, hogy Paks 2 megvalósuljon, és ezek a beruházások ennek, ezek fontos része ennek a nagy projektnek.